Szóval, hogyha feltetnél Istennek egy kérdést, akkor mi lenne az? Istennek? Igen. Miért nem születtem milliárdosnak? Szóval? Hát azt, hogy mi történik velem, miután meghalok. Jó, köszönöm. Tanárnő, hogyha ön feltehetne egy kérdést Istennek, akkor mi lenne az? Én egyetlen kérdést tennék fel Istennek. Miért? Milyen kérdés? Hát, hogy legyen gazdag az. Gazdag? Aha. Köszönjük. Ez egy kérdés volt? Aha. Hát várjál, ez egy nagyon komoly dolog. Hát nem tudom. Hány évig fogok élni? Ennyi? Aha, hát hogy tudod, hogyan időzítsek. Ha feltehetnél Istennek egy kérdést, mi lenne az? Van időd, megvágjuk. Csak tudsz valamit. Szóval, ha lenne egy kérdés, amit feltehetnél Istennek, akkor mi lenne az? Hogy ki vagy? Hogyha feltehetnétek Istennek egy kérdést, akkor mi lenne az? Miért jöttem a világra? Szia, Jaci! És te? Mit keresünk itt? Miért nem vagyok Isten hívő, ezért nem tennék fel neki semmilyen kérdést. Mi az élet értelme? Nem jön. Köszi. Gergő, Igen. feltehetnél Istennek egy kérdést, mi lenne az? Nem ugyanez, hogy van-e élet a halál után. Nem, de ha megtudod, hogy van élet a halál után, akkor már nem akarsz élni. Hát honnan tudod? Hát mert... Hát ha még ugyanúgy leélem az élet, nem tudom, nagyon nagy